Az újszerű kezdeményezés megvalósulásáról a ház vezetője beszélt. Ez az IZÉ egy irodalmi, zenei és minden művészet, képzőművészeti ág, amely belefér. Szeretnénk a művelődési házban egy olyan klubot, klubszerű foglalkozás sorozatot kialakítani, ami rendszerességgel megjelenik az irodalom, a zene és a képzőművészet terén. Arra gondoltunk, hogy a kiállításokat is úgy fogjuk megnyitni, hogy ahhoz is valamilyen irodalmi, vagy képzőművészeti, vagy zenei produkció is fog kapcsolódni. A mai nap pont ennek egy példája. A városrészben élő kulturális szakemberek is aktívan kivették részüket az est létrehozásából. Valamikor a télen volt egy ilyen összejövetel, amikor az Agóra megalakult, és a Erzsé és a Salamon Hugó összehívták a Alsó-Gallai városrészből azokat az emberkéket, akik úgy gondolták, hogy valami pluszt is lehetne a úgynevezett kulturális életbe hozni, és nagy ötletelések folytak, és ez a civil grémium döntött úgy, vagy gondolta arra, hogy túl a német kultúra ápolásán, ami egy nagyon fontos dolog, azért Alsó-Galla is egy kicsikét talán nyithatna a város fele olyan értelemben, hogy más jellegű programokat is csinálhatna. És így jött az ötlet, hogy egy ilyen szalon jelleggel egy irodalmi kört összehívni. Az Alsó-Gallai IZÉ-t dr. Kanc Csaba alpolgármester nyitotta meg. Nem csak az Agórában, a központi épületben van a helye nívós eseményeknek, hiszen láthatta a tatabányai közönség az elmúlt időszakban, hogy mennyi szép eseménynek adott helyszínt, hanem ugyanúgy a művelődési házakban, Kertvárosban, Bánhidán, Felsőgallán és itt Alsó-Gallán. És köszönöm a szervezőknek, hogy ez a mai este létrejöhetett, és egy kis irodalom, egy kis zene kapcsán jól érezzük magunkat. Talán ez a legfontosabb, hogy a kultúra nevében összejöjjenek Tatabányán emberek, és minden hétvégén legyen olyan esemény, akár a városközpontban, akár attól egy kicsit távolabb, ahol ezt meg lehet tenni. Úgyhogy ehhez csak gratulálni tudok, és hogy hallatszódik a zene, a jó hangulat, én azt gondolom, hogy minden adott ahhoz, hogy József Attilára emlékezve egy kellemes délután töltsünk el.